Várj csak, állj meg! Rezeg a sín, vonat közeleg. Igyekeznünk kell. Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Ne maradj le, futás! Futás! Lehetetlen megbecsülni a közeledő vonat sebességét. Csak a futás marad. Ez az, pajtás, futás, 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 mindenki! Kapjuk el! A montanai vadon komoly feladat volt. A hegyek és a síkságok egyformán próbára teszik a testet és a szellemet. Az én testem és szellemem túlélte. Kijutottam.